És itt lassan a vége felé jöjjön egy olyan dal, amire valószínűleg már csak az idősebbek fognak emlékezni. Persze itt nem látok idős embert, egy darabot se. Na mindegy, azért eléneklem a dalt. Hát, hogyha már beszélt valaki egy emberrel, aki hallotta ezt a dalt, képzeljük el, olyan nagyon-nagyon régen készült még az elmúlt évezredben. Az is igaz, hogy itt készült ezen a földrészen. Nóta. Van, aki ismeri? Hát ha ennyien ismerik, és legalább egy ilyen picit szeretik is, kérem, hogy szívvel, lélekkel és torokkal tartsanak vele. A gyönyörű nőt. Dús hajamba tép a szél, ez volt dús is régen. Ajaj. Kék szemében ott a szenvedély. Foltos sokszín ruhája oly sokszor elszakadt. Álma adja az álmokat. Megszülte hűtlen gyermekét. Nem sírt akkor sem, ha elvetélt. Akármi történt, mindig büszke nő maradt. Így élt a sok-sok év alatt. Na és aki ismeri? Ezért! Kezdésnek nem is rossz! Ó, nagyon kérlek, ne csüld meg őt! A vén Európát! Köszi! Testével véd, amikor visszatérsz. Ölén a szerelem, minden öröme hívogat. Arcával látod az arcodat. Olasz csizmáján a nap most hol lehet? Remélem, mindörökre megmarad. A sötét felhő végre mind aludni ér. Földjében túl sok már a vér. Na most mindenki, ezért! Egész Európa meghallja! Uraim, most már sok-sok esztendeje, hogy az Európai Unió tagjai vagyunk. De hát ne felejtsük el, hogy Európa nem azonos az Európai Unióval. Nekünk, hitem szerint, magyaroknak Európa csak akkor lesz teljes, ha tőlünk elszakított valamennyi nemzetrész ott lesz velünk együtt, a közös Európa házban. Ezért szól még ma is ez a dal. Na és hogy Brüsszelben is meghallják, jó hangosan! Ezért! Nagyon kérlek, becsüld meg őt!